Sziasztok! Továbbra is Spanyolországban vagyok, és gondoltam, csinálok egy videót innen a teraszról. Hát aztán majd meglátjuk, hogy mennyire lesz csend, de én nagyon bízom benne. És ilyen kellemes déli időszak van, mindenki vagy ebédel, vagy már sziasztázik. Mégis ugye ebből a szögből nem annyira sokat lehet látni a spanyol környezetből, de akkor így megfordítom egy kicsit. Hát, hogyha hallotok ilyen tányércsörömpölést, vagy kis beszédet, az szerintem ebbe a környezetbe belefér, meg van egy kis építkezés is a környéken. De úgy gondoltam, hogy ebben a videóban összeszedek pár spanyol specialitást, különlegességet, ami nekem felkeltette az érdeklődésemet, és ezekről fogok beszélni. Van, amit meg is tudok mutatni, van, amit meg is tudok kóstolni. Úgyhogy az első dolog az már nagyon régóta foglalkoztatott engem, amióta én Spanyolországban jártam, vagy utaztam, akár Kanári-szigeteken, akár Barcelonában. Valahogy mindig éreztem egy illatot, és tudjátok, hogy illatmániás vagyok, és ezt mindig csak Spanyolországban éreztem. És nagyon kellemes, nagyon finom, leginkább narancsvirághoz hasonlító illatról van szó, amit ha az utcán embereken elmentek mellettem, akkor rajtuk is éreztem. De nem csak embereken, hanem volt olyan, hogy beszálltam egy liftbe, vagy egy lépcsőházba, vagy egy üzletbe, és ott is éreztem. És ez évek, tényleg, ez nem is tudom, mikor éreztem először, legalább 5 éve, azóta keresem ezt az illatot, hogy mi lehet, és biztos voltam benne, hogy ez valami olyan parfüm, amit spanyolok ismernek, ez itt népszerű, és ezt használják, és próbáltam ezt kideríteni interneten, milyen speciális narancsvirág illatú spanyol parfüm lehet, és volt, hogy úgy gondoltam, hogy meg is találtam, de mégse teljesen volt az igazi, és most, amikor itt vagyok, egyszer csak rájöttem, hogy ez mi. Nem parfüm, egy nagyon érdekes termék. Én azt hittem először, hogy ez egy ilyen tusfürdő, de ahhoz túlságosan híg. De amikor megszagoltam, igen, akkor ez teljesen az az illat. És ott megkérdeztem ChatGPT-t, hogy ez mi? Na és akkor ő világosított fel. Ez bizony az Agua de Colonia, ami tulajdonképpen egy ilyen testpermet vagy frissítő, tehát egy ilyen frissítő illatvíz. Itt kicsit puskázok, mert itt leírtam, vagy kigyűjtöttem, hogy miket lehet róla tudni, meg az illatjegyeket is. Szóval ez egy illatvíz, frissítő illatvíz, ugye konkrétan Agua de Colonia, az azt jelenti, hogy kölni víz. És ez egy nagyon-nagyon régóta már létező és kitalált illatvíz, amit általában bőrre vagy ruhára szoktak permetezni, de nem csak a bőrre vagy ruhára, hanem akár textíliára,
is lehet rakni, vagy akár felmosó vízbe, tehát rengeteg féleképpen használják ezt a spanyolok, és a Spanyolországban nagyon jellegzetes. Még sokan utazásnál ilyen kis üvegekben is magukkal viszik, és napközben frissítik fel magukat ezzel az illatvízzel, és hát én teljesen beleszerettem, és amióta megvettem, hát látjátok, hogy már több mint a fele, az már egy ilyen spriccelős flakonban van, és én állandóan itt a lakást így, meg magamat is ezzel fújom. Tehát még annyit szeretnék róla mondani, hogy nem csak ez az egy márka van, ez a Gotas Frescas, hanem nagyon sokféle különböző márka van, de az mindegyikre rá van írva, hogy Agua de Colonia, és ez egy koncentrátum ráadásul, tehát ez a márka, ez a Gotas Frescas, ez kimondottan a legjobb minőségűt állítja elő, és koncentrált formában, tehát tényleg nagyon erős, mint egy eau de parfüm. És ugye itt még ez az Instituto Español 1903 óta gyártja ezt az Agua de Coloniát. Egyébként ugye hát azért hívják kölni víznek, mert ugye Kölnből származik, és az még régebben, az 1800-as években fejlesztették ezt ki illatjegyei, fejillat, citrusos, friss, főleg citrom, narancs és mandarin van benne. Rögtön ez az első, amit lehet érezni, ez nagyon friss illat. A szívillat, ami pár perc múlva jelenik meg, az a virágos illatok, tehát narancsvirág, jázmin, levendula és rózsa. Ez ad egyfajta fehér, virágos, krémes átmenetet. Nagyon kellemes, de persze még mindig érzed azért a citrust, azt végig lehet nagyon jól érezni. És az alapillat, ami nagyon hosszan megmarad, az pedig egy pézsma, cédrus és tonkabab. Ez tisztává, lággyá, púderessé teszi ezt az illatot. Tehát teljes mértékben egy nagyon elegáns, nagyon szép parfümként is használható. Úgyhogy ez szerintem egy igazán különleges dolog itt Spanyolországban, amit tényleg nagyon sok helyen használnak. Lakásokban, testen, ruhán. Úgyhogy ezt érdemes szerintem kipróbálni, hogyha Spanyolországba jöttök egy ilyet venni. Na, következő témám, közben ide tapadok az asztalhoz, mert egyébként meleg van. Különlegesség, az pedig a polvoron. Megmondom őszintén, hogy én még soha nem ettem ilyet. Ezek ilyen édességek, ami Andalúziából ered, és annak is a nagyon, tehát az eredete az még az arab időkből, amikor még ugye az Ibériai félsziget arab uralom alatt volt, még azokból az időkből származik az eredeti recept. Ugye polvorón a neve, ami a polvó azt jelenti, hogy por, tehát azért, mert állítólag, még ugye nem kóstoltam, nagyon porzik, amikor az ember megkóstolja. Úgyhogy most gondoltam, hogy ezeket megkóstolom. Egyébként ezek karácsonyi édességnek számítanak, tehát karácsonyra vásárolták régebben ezt az emberek. Most már egész évben lehet kapni, és én is itt a Konzum szupermarketben mindig látok, hogy van, és ez kilóra lehet venni. Gondoltam, hogy veszek egy párat különböző ízekben, és akkor itt most meg fogom veletek együtt, illetve előttetek kóstolni. És képzeljétek el, hogy ez a rengeteg sok polvoron csak 1,30 € volt, vagy valami ilyesmi, tehát ilyen nevetségesen olcsó, 500 forint. Úgyhogy
Úgyhogy akkor mit szóltok? Én egyébként nagyon éhes vagyok. Nem volt ebéd még. Úgyhogy most hát ilyen polvoront fogok enni. Nézzétek. Ugye például ez az első. Meg fogok kóstolni. Mantecado de canela. A canela, azt tudom, hogy ez azt jelenti, hogy fahéj. Szerintem ez egy fahéjas ízű. Most ezt fogom megkóstolni. Mindegyikből csak egy picit fogok enni, mert ezzel nagyon gondolom édes, meg majd, de jól néz ki, de szép. Nézzétek. Na hát ez akkor a fahéjas süti. Tényleg ilyen porszerű. Ezt tudjátok milyen? Mint egy ilyen, mint egy keksz. Tehát az az íze, az egy keksz. Mégpedig egy ilyen, hát ilyen győri édes, vagy nem tudom, egy nagyon pici fahéjjal. És tényleg ilyen por. Ilyen nagyon furcsa porszerű állaga van. Hát igen, egy kicsit olyan, mint egy ilyen fáradt keksz, ami már nagyon régóta benn van a zacskóba, be van rakva a szekrénybe, és akkor megtalálod így 3 év múlva, és akkor már nem is annyira ropogós, mert már így megszívta magát a párával, és akkor egy kicsit ilyen fáradt íze van. Na, ez úgy olyan. Most nem akarom itt a spanyol polvoron rajongóknak de nem akarom leszólni, mert mindegy, ez annyira nem ízlik, nem mondom, tehát ehető, meg minden, de nézzünk egy olyat, amit én ugye nagyon szeretem, a kókuszos íz, tehát ez ugye ez milyen lehet, ugye itt van, hogy de kokó, tehát hogy akkor ez kókuszos. Nézzünk egy ilyen kókuszost. Biztos, hogy nem járt le, mert rá van írva, hogy 2026. 11. hó. Nézzük ezt. Ez már jobb, ez sokkal jobb. Hát igen, kókusz. Ez finom, ez illik ehhez a textúrához, a kókuszos íz, ez fincsi. Ez jó. Igen, tehát nem is annyira a másik, nekem a pirosnak nem is annyira fahéj íze van, hanem ilyen, nem tudom, igen, mondom, mint egy ilyen régi dead kikex, vagy ilyen régi győri édes. Nézzük, milyen ízek vannak még itt. Na, van egy ilyen, amire csak annyi van ráírva, hogy polvoron. Valószínűleg ez az ilyen alap ízesítés. És egyébként ugyanaz a márka. De érdekes, ez van egy ilyen... Igen, hát annyira pózik, hogy szét is tört. Tehát van a tetején egy ilyen réteg.
ez már izgi. Szóval ebben vannak ilyen kis diószerűségek is belül, és citrom aroma, vagy citrom, milyen lehet, hogy ilyen citrommáz, egy nagyon vékony citrommáz, de lehet, hogy belül is van citrom. Tehát olyan, mint hogyha vagy földi mogyoró, vagy mandula lenne belül, és teteje pedig citrom. Fincsi. Milyenek vannak még? Fú, van egy ilyen, ami almendra, tehát hogy ez mandulás. Össze van ragasztva a kopék. Ez is olyan, hogy van rajta ilyen réteg, ilyen cukorbevonat. Ilyen. Nagyon összetett ízű, nagyon finom, nagyon jó. Hát ebben már minden van. Biztos, hogy van szegfűszeg, amit alapvetően nem szeretek, de ebben jó. Tehát ilyen fűszeres belül. Tényleg ennek ilyen karácsonyi íze van. Szegfűszeg, fahéj, citromhéj, narancshéj. Hát nagyon finom. És nagyon tényleg karácsonyi íz. Egy ilyen mesevilágban érzem magam. Egy ilyen nagy duci, ami nem ilyen csomagolásban van. Hát ez, hogy ez mi? Ohaldara klasszika. Megnézzük, hogy ez mit jelent. Ohaldara. Hogy ez mit jelent. Ojaldrada. Bocsánat. Ojaldrada. Leveles tészta sütemény, azt mondja, eznek az a neve, hogy mi az a Wikipédia. Tehát ez egy ilyen leveles tészta, klasszikus. Tehát akkor ez lehet, hogy ez nem is polvoron, hanem csak ott volt a polvoronok között. Megnézzük azért. Igen, ez olyan, mint egy ilyen jó, magyaros, ilyen esküvői lagzis sütemény. És erre vagyok kíváncsi. Van egy ilyen átlátszó csomagolásos. Mantecado casero. De casero, tehát az ilyen házias ízű. Hát ez is mantecado, mindegyikre egyébként az volt írva, úgyhogy ez egy házias. Nézzük meg. Milyen a házias ízű. Nézzük. Ilyen. Hát ez ilyen jó, ennek is van ez a furcsa
győrikeks, fáradt győrikeks ízem. Ez nem annyira jött be, és tényleg nincs más ízben, ez valami a legfinomebb, amit kijelenthetünk. Az a kókuszos, és akkor ez a márka, az a La Alacena. Szóval a legjobb kókusz, ez a leveles süt is, ez a mandulás, és ez a sima klasszik forrón. Jó, na hát most már tudom, hogy miért érdemes venni, ez egy fillére kerül. Finom, némelyik nem annyira. Na srácok, remélem, hogy nem volt túl hangos itt a környezet, de úgy gondoltam, hogy ha már itt vagyok, akkor már ne a lakásba ülve, hanem akkor tényleg itt a teraszon. Még egy fogok, köszönjük. És akkor így. Tényleg így is lehetne, hogy felemelem a mikrofont, és akkor így kijövök vele. Milyen jó ötlet. Így végigmehetnék az egész kerten lehet. Jó, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Én még ezt meg akartam mutatni, ez a tegnapi projektem volt. Ezt ide vettem, hogy legyen egy ilyen kis, hát ugye ez a Sanzavéra, mindent kibír. Tehát ha az ember nem locsolja egy hónapig, azt is kibírja, már pedig erre valószínű sor fog kerülni. Úgyhogy köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!